Sziasztok! Én Renátó vagyok, ez pedig itt az 55 szolos LG OLED B4 4K-s televízió, ami a gyártó 2024-es kollekciójának belépő OLED paneles tévéje. Hogyha szeretnél egy remek OLED tévét venni, de nem akarsz félmilliót költeni, akkor az új LG B4 egy jó választás lehet. A videóban elmondom, hogy milyen, kezdjünk! Nos, az összeszerelés nem egy nagy művelet, két lábon áll, ezeket kell csak becsavarozni a tévébe, és készen is van. A lábak 7 cm-es magasságot adnak a tévének, azaz a legtöbb soundbar simán elhelyezhető a tévé elé, hogy ne takarjon be a képbe. A tévé mélysége lábakkal együtt pedig 23 cm. Van lehetőség falra szerelésre is, 300x200-as Véza adapterrel kompatibilis. Összeállítva így néz ki, és azt kell, hogy mondjam, hogy a design ütős. Eléggé prémium a külső, nagyon vékony kávák jellemzik mindegyik oldalon, valamint vékony az egész tévé, nézzétek meg oldalról. A keret és a hátlap is fém, ez jót tesz a hűtésnek, az elektronikát takaró rész pedig műanyag borítást kapott. Érezni rajta, hogy ez egy minőségi termék. A tévé alján van egy kis sziget, ott kapott helyet a fényérzékelő, az infra és egy gomb is. A hangsugárzók lefelé néznek, 20 wattos teljesítménye és Dolby Atmos szabványra képesek. Nézzük a tévé hátoldalát, a csatlakozókat, amik meglehetősen érdekesen kerültek elhelyezésre. Vannak könnyen elérhető, oldalra néző csatlakozók, de vannak, amik hátrafelé néznek, melyek falra szereléskor problémásak lehetnek, és ez már csak azért is érthetetlen, mert az egyetlen eARC képes HDMI port az pont hátrafelé néz. Oldalt van két HDMI 2.1, egy antenna és egy USB port, hátrafelé néz további két HDMI 2.1, amiből az egyik eARC szabványt is tudja, tehát a soundbarokat ide csatlakoztathatjuk. Van még mellette egy USB-A, digitális optikai port, valamint Ethernet csatlakozó is. A csomagban van két kis műanyag kampó, kábelmenedzsment gyanánt, mellyel a tévé lábain keresztül elvezethetők a kábelek, bár ez eléggé gagyi megoldás. Vezeték nélkül a Bluetooth-on kívül Wi-Fi 5-ös szabványt is ismer a tévé. A tévéhez a már jól ismert Magic Remote távirányító jár, ami az egyik legjobb a piacon. Egérként is funkcionál, ezzel a menüben történő navigálás nagyon egyszerű, a gombok pedig jól érezhetők, jó a nyomáspontjuk és nagyon átlátható az egész. A szokásos számgombokon felül van rajta 6 darab streaming szolgáltató gyorsgomb is, gyakorlatilag az Apple TV-n kívül rajta van minden, amit gyakran használnak az emberek. Remekül használható, kiváló távirányító ez, de hogyha nincs kéznél, az LG Think mobilappból is vezérelhető a tévé. De ami mindenkit a leginkább érdekel, az a képminőség, és itt nem lehet panasz az LG B4-re. Egy hamisíthatatlan, remek OLED élményt nyújt. Két dolgot érdemes megcsinálni elsőre, az energiatakarékos módot kikapcsolni, és a filmmaker vagy a szakértő módra rakni a profilt, és onnantól kezdve igazából tökéletes. Nagyon-nagyon jó ez az OLED panel, a színmegjelenítés, a betekintési szög, a fényerő, a HDR, a mozgás megjelenítés minden téren zseniálisan jó. A kép uniformitása szuper, ránézésre nincsenek sem fényerőbeli, sem színbeli eltérések a panel különböző pontjai között, fekete alapon, fehér tartalomnál sincsen felhősödés. A TrueMotion technológia jól végzi a dolgát, hogyha be van kapcsolva, nincsen lag, nincs akadozás a tartalom megjelenítésekor. Az A8-as AI processzor dolgozik a képjavításon, az AI chip segítségével fel tudja skálezni a tartalmakat, szóval hogyha nem 4K felvételeket nézel, például tévéadást, akkor is fel tudja skálezni a felbontást, még régebbi SD vagy 720p-s anyagok esetén is egészen jól néz ki, a Full HD tartalomnál pedig már szinte tökéletes 4K-szerű képet ad. A felskálázás egyébként egyénileg is beállítható, több opció beállítható hozzá. A HDR, a Dolby Vision is remekül működik, a fehérek extra fehérek, a feketék pedig totál feketék, a kontraszt végtelen. A max fényerő egyébként 700 nit, ami sötét szobákban nagyon fényes képet tud adni, teljes napsütésben azért nem fogja kiadni az összes részletet, bár szerintem a felhasználók nagy többségének ez a fényesség bőven elég, én például 60%-on használom csak.
A panel leginkább fényerőben különbözik a C4-estől, az ugyanis jóval magasabb HDR és SDR fényerőt tud a B4-hez képest. A tükröződés kezelés egyébként egészen jó, de azért a nap vagy a fények be tudnak zavarni egy kicsit a képbe, bár nekem ezzel nem volt problémám. Ahhoz képest, hogy ez a belépő OLED az LG-nél, zseniális a képminőség, és én maximálisan elégedett vagyok azzal, amit nyújt. Őszintén szólva nem is nagyon kell ennél több, pedig én aztán tényleg szeretem a jót. Technológiáját tekintve ez nem EVO panel, tehát a fényerő az kevesebb, de elvileg ez is nagyon tartós és nem hajlamos a beégésre. Vannak funkciók az OLED gondoskodás menüpontban, pixeleket is lehet frissíteni, a logókat pedig halványítja, illetve picit a képet is arrébb tudja mozgatni, szóval szerintem hosszú távon sem lesz vele gond. Az input lag és a válaszidő pedig annyira jó, hogy játékra is tökéletesen alkalmas a tévé, 4K 120 Hz-es HDMI sora áll rendelkezésre, illetve a VRR-t is támogatja, van AMD FreeSync Premium és Nvidia G-Sync is, szóval megjelenítés az mindig szép, folyamatos lesz. A tévé tudja, hogy épp mire van használva, hogyha a játékra, akkor egyből a gaming mód indul el, ilyenkor pedig a válaszidő szinte nincsen, a panel válaszidője 0,2 millisekundum, a teljes válaszidő pedig 2,5 millisekundum 4K 120 Hz-en használva. HGIG funkciót is tud, ennek a beállítása után a konzolok, mint például a PS5 figyelembe tudja venni a tévé specifikációit, és eleve úgy rendereli neki ki a képet. Játékra az LG OLED tévéi mindig is kiemelkedőek voltak, ez a B4 esetén sincsen másképp. PC-vel összekapcsolva pedig kiváló monitor lesz belőle, valamint vezeték nélkül is remekül használható számítógéppel vagy telefonnal összekapcsolva, nagyon gyors válaszidővel. Adatkapcsolat terén sem hiányolok semmit, továbbra is remek a televízió. A hangzás egészen jó, a beszédhangok, a közép és a magas tartományok jók, és elég hangos is tud lenni, de mélyek azok egyáltalán nincsenek. Ha nagyon-nagyon hangos, akkor elég sokat torzul a hang, és be is tud rezonálni tőle a tévé. TV nézésre elegendő a beépített hangszóró, de én mindenképpen javasolnék mellé soundbart, mert a képminőség az tényleg kiemelkedő, és ilyen képminőség mellé azért komoly hangzás dukál, az pedig csak soundbarral vagy külső hangrendszerrel tudod elérni, semmilyen beépített hangszóró nem jó erre. Mutatom a különbséget a beépített hangszórók és a saját soundbarom között, szerintem még videón keresztül is érezhető. Nézzük a TV oprendszerét. A szoftverre idén egy kicsit ráfeküdtek, 5 év szoftverfrissítést ígérnek a TV mellé, ami remek, másrészt nagyon jól is használható. Idén a WebOS 24-es verziója fut rajta. A felhasználói felület csempékre épül, ha a tévét bekapcsoljuk, ez a főképernyő fogad. Itt találhatjuk az alkalmazásokat, amik előre vannak telepítve, vagy amiket később telepítettél fel, ezek sorrendje változtatható. Az appok fölött kategóriákra van bontva a tévé, például otthoni iroda, zene, sport, játék, és ilyenkor mindig az ahhoz a kategóriához tartozó appokat és funkciókat, illetve tévébeállításokat teszi eléd, például, hogyha a játékot megnyitod, a játék opciók mellett ott a PS5-öd, vagy az iroda a munkavégzéshez használható appokat pakolja oda. Az otthon központ is érdekes, támogatja ugyanis az Apple HomeKit eszközöket, így például a világításokat is tudja kezelni, és hangulatbeállítások is készíthetők. A főoldalon az appok alatt ajánlások láthatók, ezek is személyre szabhatók egyébként, vagy az ajánlások teljesen ki is kapcsolhatók. Appokat telepíteni az LG alkalmazásbolton keresztül lehet, ehhez LG fiókot kell regisztrálni, melyet legegyszerűbben az LG Think mobil appal lehet elkészíteni, ezen kívül távirányításhoz jó még ez az app. A tévén levő alkalmazásbolt kínálata rendkívül bőséges, szerintem minden is van, ami kellhet. A rendszer egyébként stabil, fagyással nem találkoztam, de azért a tempón még csiszolhatnának, komótosan, de biztosan működik, nem mondanám lassúnak, de a villámgyorstól messze van.
Nézzük a beállításokat. A távirányítón a fogaskerék gombra kattintva a gyors beállítások érhetők el. Ezek a leggyakrabban használt funkciók. Ezek sorrendje vagy funkciói is egyébként átrendezhetők. A fogaskereket hosszan nyomva pedig a részletes beállítások érhetők el. Ugye említettem, hogy igazából annyit kell tenni, hogy az energiatakarékos beállításokat ki kell kapcsolni, a képprofilt pedig szakértő vagy rendezői módra kell állítani, esetleg a hangmódok közül variálni a neked tetszőt, ott szerintem egyébként az AI a legjobb, ami a helységed alapján bekalibrálja a hangzást. De a beállításokban egyébként teljesen el is lehet veszni, egyénileg is kalibrálhatsz szinte mindent, illetve van egy olyan képkalibráló mód, ahol fotókat mutat neked a tévé, ott pedig kiválasztod a neked tetszőket, és ennek alapján csinál neked egy képprofilt. Van egy asszisztens is, a kis robot ikonra kattintva, ott pedig a gyakori kérdéseket próbálja neked megválaszolni, problémák között lehet választani, és végigvisz a megoldásukig. Amit még megemlítenék, mint szoftverhez kapcsolódó rész, hogy a gyári böngésző és a gyári média lejátszó is szuper jól működik. Előbbi nagyon-nagyon gyors és könnyen lehet rajta böngészni, utóbbi pedig gyakorlatilag minden formátumot is ismer, villámgyors, rengeteg beállítási lehetősége van, és még a feliratokat is remekül kezeli, a feliratok helye, mérete és színe is módosítható. A tévé egyébként támogatja a kép a képben funkciót, valamint az osztott képernyős módot is, így még a multitasking sem idegen tőle. A 2024-es LG OLED B4 egy remek televízió lett, a tavalyi B3-hoz képest több fronton is fejlődött. Sokkal nagyobb lett a fényerő, nőtt a vonalélesség, jobb lett a felskálázás az újabb képjavító chipnek köszönhetően, valamint több 2.1-es HDMI csatlakozó lett rajta, és gyorsabb lett az operációs rendszer működése is. Árban hivatalos listaáron 390 000 forint most megjelenésekor, ami igencsak jó ár a képminőségét és a képességeit tekintve. A C4 mint következő lépcsőfok fényesebb kijelzőt, valamint 144 Hz-es képfrissítést kínál, cserébe az ára is sokkal magasabb megjelenéskor 610 000 forint, ezért nem feltétlenül éri meg a B4-hez képest jelenleg. Itt jegyezném meg, hogy a korábban tesztelt tavalyi szériás C3, melynek a tesztjét egyébként ide klikkelve megtaláljátok, 400 000 alá becsúszott már, amivel zseniális ár-érték arányt ad, így jelenleg a B4 legnagyobb konkurense az, ráadásul az is megkapja az 5 év szoftveres támogatást is visszamenőleg. A G4 az pedig a csúcs felhozattal, összesen érdemes hasonlítani a B4-gyel a 790 000-es kezdőár miatt, amiért 2 ilyen tévét kapsz. A B4 egyébként a standard 55 szolos változaton kívül kapható még 65 és 77 szolos méretben is, valamint a későbbiekben érkezik majd egy kisebb, olcsóbb 48 szolos variáns is. Szóval összegzem. 2024 közepén az LG OLED B4 TV kiemelkedő képminőségét és szoftvert kínál, árérték arányban is ott van a szeren, így mindenképpen tudom nektek ajánlani, én abszolút boldog lennék egy ilyennel. A tavalyi LG C3-mal körülbelül megegyezik a tudása, jelenleg körülbelül ugyanazon ár mellett futnak. Ez a két tévé 2024-ben nagyon erős opció, hogyha remek OLED tévét kerestek még egészen baráti áron. Nem tudok olyat mondani, hogy miért ne lenne érdemes ezeket a tévéket megvásárolni. Az LG-nek köszönöm szépen a teszt lehetőséget, hát ezt a tévét is fájó szívvel adom vissza, mert nekem nincs OLED tévém, és ez érezhetően sokkal jobb, mint az én saját 5 éves Sony LED televízióm. Ti mit gondoltok az új B4-ről, valamint az LG OLED tévékről? Vennétek ilyet? Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést nagyon szépen köszönöm, hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tech tesztekre. Köszönöm szépen még egyszer, legyen szép a napotok, sziasztok!